Na. Jó, akkor előbb vagy Nyuszi. Na, meg? Süss felnap, fényes nap, kertek alatt aludaj, megfagynak. Még szeretném neki? Nem. Boldog szülinapot Hédi. Boldog szülinapot Hédi. Boldog névnapot Hédi. Na, mondd, boldog névnapot Hédi. Boldog névnapot Magdi. Puszit dobjál neki. Kinek? Sziasztok! Hanna, Hanna, mondjad. Boldog szülinapot Hédi. Melyiket? Boldog névnapot Addig. Melyiket mondod el neki? Kinek? Hédinek. Magdinak. Na melyiket? Jó. Magdinak is lesz majd szülinap. Hát majd lesz neki is októberben. Na melyiket mondod el neki? Hédinek. Fölött hegyezi, nagy bajos hegyzetni, szépen teszik tapra, nagyot ugrik, pop, süss felnap, fényes nap, kertek alatt aludai megfagynak. És még? Gyípa-cipa-ripa? Csípa-cipa-ripa, nem eszek kanizsa, oda érünk dézre, cipa pecsenyére. Még? Mondasz neki? Mondd még egyszer akkor, hogy boldog szülinapot Hédi. Boldog szülinapot. Hédi. Még egyszer.